Sziasztok! Szeretnék mutatni valami érdekes dolgot. Kaptam egy fiútól ilyen diszkós lámpát. De nem is ezt szeretném mutatni, mert van egy ilyen foglalat kapcsolóval együtt. Na, most egyet szétszedtem, mert kellett volna kapcsoló. Csak van egy kis probléma vele, a műanyag el van olvadva. Kapcsoló működik, csak egy biztos valami nagyobb izzóba volt bele csavarva, mert el van olvadva a műanyag. Nem tudom, hogyha látszik-e. Nézzük, mi van benne. Van egy ilyen kis pöcöke. Nem tudom, milyen play vagy milyen anyagú van. Ha mindegy, sok ampért nem igen bír el, akkor ilyenkor jönnek az ilyen problémák. Rövid zárlat, kiégnek, fölgyulladnak, ilyen dolgok. Na csak én szeretném volna mutatni. Sziasztok!